Köszöntöm nézőnket, Dobos László polgármester úrral beszélgetünk, hiszen az előzőekben ért véget az önkormányzati ülés. Milyen napi rendeket tárgyaltak? Két fontos napirendi pont volt a mai ülésünkön. Az egyik egy költségvetéssel kapcsolatos napirend volt, miszerint a január 25-én elfogadott költségvetési rendeletünkben elkülönítettünk 130 millió forintot bérfejlesztésre, és ennek az összegnek a felosztásáról, tulajdonképpeni felosztásáról döntött a képviselőtestület a mai ülésen. Következőképpen történt, nyilvánvalóan az érintett intézmények igazgatói lettek felkérve arra, hogy az átlag 11%-os bérfejlesztést vagy differenciálják, vagy a 11%-ot adják oda, ez teljesen rájuk volt bízva, és ennek a döntéseknek az ismeretében hozta meg a képviselőtestület azt a javaslatot, hogy 408 munkavállaló kapjon bérfejlesztést. Azt gondolom, hogy ennek mindenki fog örülni, és miről szólt a második napirend? Hát még visszatérve erre a napirendre, végtelenül örülök én is, hogy olyan helyzetben vagyunk, olyan gazdasági helyzetben van a város, hogy ezt a lépést megtehettük, és természetesen ez nem egy egyszeri juttatás, hanem ez innentől kezdődően egészen január 1-ig visszamenőleg egész évben, és az azt követő évekre is ez egy biztos béremelést jelent. Miről szólt a másik napirend? A második napirendi pont az óvodákról szólt, hiszen az elmúlt héten két egyháztól is kaptam megkeresést, miszerint szeretnének átvenni óvodát, óvodákat, és hát ez is egy nagyon fontos társadalompolitikai döntést igényelt, hogy legyen, mint legyen. Én azt javasoltam és úgy gondoltam, és teljesen egyetértettek velem a képviselőtársaim is, hogy most ebben az időszakban inkább ezt a gondolatot, ezt a tervet még vegyük le napirendi pontról, illetve olyan formában oldjuk meg, hogy hozzunk egy nyilatkozatot, adjunk ki egy nyilatkozatot, miszerint 2019. december 31-ig ez a téma nem aktuális. Tudjuk nagyon jól, hogy most választások következnek, egyébként is egy felforrósodott hangulat van minden településen, az egész országban. Én úgy gondolom, hogy ezeket a dolgokat nem kellene most arra időzíteni, hiszen ez mindig egy nehéz döntés. Szülőknek, óvodapedagógusoknak ezt nagyon-nagyon komolyan meg kell rágni, és ilyenkor ebből adódhatnak plusz gondok és olyan ellentétek, ami a kis békés városunkban egyáltalán nem hiányzik.